My van's right outside. You two get him to a doctor. There's something I still need to do here. Got it. Na vajon mit kell itt csinálnia? Yagami-sannak. Guess I'm joining your little party. Not even the threat of death can stop you guys. Took you long enough. Hey, it's about time you give us some answers. I'm done wasting time on you, so just cooperate and it'll all be fine. Na lássuk, mit mond nekünk. Your murderer friend abandon you? Not much use if he won't come when you need help. Boss, listen. Things are gonna get ugly if I die here. Neither of you will survive the aftermath. It's not too late to put a stop to this. Just end this fucker and be done with it. And if I don't, the mole will kill us both. Is that what you're saying? Look, some people you can get away with betraying, and some people you can't. And which am I wonder? Boss. Pick your poison, Hamura. You die betraying the mole, or you die defending him. We're going to bring this murderer to justice. Now tell me where I can find him. Hol and his van identity. a mol? Srácok, hol van a mol? Ez a nagy kérdés. És kicsoda a mol? Olyan találkoztunk már vele? Láttuk már? I'd rather die. Nem mondja meg, hol van, inkább meghal. Don't play dumb with me. You think I'm gonna talk that easy? Pull the fucking trigger! Gyerünk, Yagami, lőd le. You say so. Mi a faszom nincs töltve? Didn't think you'd really stand your ground. Nice. We can't stay here. Who knows when his back. De lényeg, hogy Hamura meghalt volna. Are the Matsugani still Anélkül, hogy after us? beszéljen. Most likely. Embarrassing as that is to admit. Well, guess we gotta figure out how to make you talk. Luckily, I've got a place in mind. You heard of the Honmaruen Cabaret? It's a Kyorei stronghold. What? Úgy akarják rábírni Hamurát arra, hogy beszéljen, hogy a Kyoreiekhez viszi el őket, akiknek az embereit megölette a mollal. I doubt you'll last, though. It'll be damn interesting either way. Now come on, let's go. Átadják az ellenséges családnak. Érdekes terv, mi? Közi Szabi. Közi Dufirilla. Nem. Dufirilia. Köszi szépen. Azt nézzétek csak meg. Emlékeztek rá? Murassa. Here he is, the man of the hour. Meg itt van, emlékeztek a másik enemi a Kyorei klánból, akit ránk küldtek. And you must be Patriarch Matsugane. It's a pleasure to meet you. Így talán megbékülnek a családok, hogy átadják Hamurát? Dojo leadership should be better at keeping their dogs chained up. Szerintem ja. Agreed. There is no excuse for how I acted. Shioya-san, we're gonna make Hamura tell us who the mole is. Think he can keep us safe till then? Maybe, maybe not. Azért na. This is what Chairman Kajihiro wants. You don't want to disobey his orders, do you? Kajihiro a tolószékes, ha emlékeztek rá. Rude. I still haven't paid you back for what you did to me. If you don't mind, I'd like to settle that first. Ó, nem már, hogy most még balhézni is What I kell. did? You're the one who kidnapped Mafuyu. If you ask me, you got what was coming to you. Fine. Under one condition. What? Once you're done with him, you give Hamura to us. Bármikor átadom. Gladly. What, no witty comeback? I think that's a first for you. Shut it. Szóval, amíg kiszedjük Hamurából, hogy hol van a mol, addig megvéd minket a Kyorei klán. Most jó beszopta, jobb lett volna, ha elmondja Yagaminak.
Nem? Previously. Összefoglaló. AD9's dark human experiments. The mole who facilitated them. As Yagami gets closer to the truth, the trap is sprung. Details come at the cost of Kaito's blood. And each word that Hamura, the Matsugane family captain, speaks pulls back the veil a little further. Tizenegyedik chapter. Curtain call. Bizony. Közel vagyunk, srácok, közel vagyunk. Közel vagyunk. Get your fucking hands off me. Nem tudom mennyire. De közel vagyunk. This is as good a spot as any. You need any instruments, you just ask me. Kínzás jelenet Doesn't come to következik? that. Now, I think it's about time we got some answers. And you're gonna give them to us. Should we take it from the top? First off, the one in control of all this is Shono, the 89 researcher. How long have you been working for him? Murdering for him? I already have a pretty good idea. How about I guess? The first time you used the mole was... Hashiki volt, ugye? Nem. Nem? Várjatok. Vaku valószínűleg az AD9-től halt meg, ugye? Vaku valószínűleg az AD9-től halt meg. Úgyhogy Emin használ... Nem. Emit Shono ölte meg személyesen, ugye? Hashikitől lette meg először a mollal. Emit az Shono ölte meg. Tippeljük Hashikire. For Hashiki, the vice director of the ADDC. He got beat to death 6 months ago, as you well know. Igen, mert Emit, a csajt, azt még Shono ölte meg. Hashiki had a secret deal with Chairman Kajihira. Together, they were gonna poke holes in this 89 Vaku meg business meghalt a and bring the gyógyszertől. ADDC to its knees. Vagy a mellékhatásától. But Shono, the researcher in charge of the drug, had a big secret he needed to keep hidden. Hashiki's little investigation posed a big problem. That is, until he got beaten down in the back streets of Kamurocho. Hashiki was fatally wounded by the mole and survived for another 3 weeks. That kept suspicion off Shono and left practically no evidence. Nice. Only the most skilled killer could pull something like that off. In other words, the assassin you and Shono have been using. Think you struck a nerve. You're a real crack detective, Yagami. You know, I personally funded his time at law school. He never would have passed the bar without me. Micsoda dumák shit. mennek. I'd say you made a good investment, paying off in spades. Do you mind? Kinda in the middle of something here. Sorry. Nagyszerű. Oké. Hol van a mol? Köszönöm, prefektor. So, where's your friend? Most No pont arra néztem. clue. But he'll be here soon enough. All three of you are dead where you stand. He says the mole's on his way here. Azt mondja, hogy a mol ide jön Oh, is érte. he now? I'd love to have a chat with the lad. Keep dreaming, pal. He'd wipe the floor with your backcountry ass. Enough, Hamura. Ki lehet Tell ennyire us who the mole baszógép? is and how you started working with him. Have those instruments handy? Coming right up. Ó, no nézd csak! All right, I'll talk. That's almost a shame. I like when it's tool time. Now, who is the mole? At first, he was just an informant feeding off the chaos that breeds in Kamurocho like flies.
Először csak informátor An volt. informant? Yep, and he was trained by one of the best in the business. Az egyik legjobb Rose ember to által lett prominence after the kiképezve. cops busted his mentor. And that made the mole the top guy in the biz. Aha. A zsaruk elfogták a mentorjukat, úgyhogy a MOL lett a One of legdurvább those ember. situations where the student surpassed the master. Nobody could beat his intel. Could get his hands on anything you needed to. Bármilyen információt meg tudod Guns, szerezni. forged documents, you name it. Before long, we'd formed a nice little partnership. Started making a name for ourselves. Thinking about it, it's been about 20 years now. Már 20 éve dolgozik itt a MOL-lal? Csak ugye ők informátorként dolgoztak együtt először. Once I got the gig as captain of the Matsugane family, I started relying on him even Akkor kezdtek el more. szorosabban együtt dolgozni, amikor a Matsugani család The kapitánya guy lett. could dispose of a corpse like it was the easiest damn thing in the world. He had nerves of steel. Informátor, hullákat tüntet el, stb. Mindenes csávó volt. Flash forward to a couple years ago, he said he was ready to start doing hits. That's when my big chance finally came. Honestly, I wasn't that big on the whole murder thing. És a MOL beszélte rá a gyilkosságokra, nem is Hamura akarta, hogy jöjjön. So I started touting his services around the darker side of Kamurocho. Felt like I added a new dish to my menu. This is no time for jokes, you fool. What, you don't approve of my methods? This city will swallow you whole if you don't got the cash. And protecting the family name doesn't come cheap. You think Kaido could have toughed it out with all his swagger? We'd have vanished by now. But with enough money, who knows? We could have rode it to the top of the Tojo clan. Wasn't that always part of the dream, boss? Hát igen, végül is It was, yes. irányba mentek, csak az eszközök voltak rosszak. Nagyon rosszak. That's so. Szóval a pénz miatt volt minden. It's funny, because I spent my entire life chasing that dream for you. The goal you fucking told me to strive for! Let's get back on topic, shall we? Tell me this. You started shopping the mole's services around. What then? What happened? Wasn't long till we got our first hit. Na, Our mi volt mark az was első? Hashki. Igen. Vice Megbízták ugye a bérgyilkossággal, hogy Hashiki tölje meg. Shono's the one who hired you? So I heard. He always contacted me through someone else. Valakin keresztül érte el Hamurát. Tehát volt egy középső ember Hamura és Shono között is. Nem közvetlenül, aha. Guy by the name of Ishimatsu. Ishimatsu. Short little guy. Always had this creepy fucking smile. Ővele nem találkoztunk még, ugye At srácok? the time, we all thought this was gonna be a one-off. Didn't do much prying, you know. Never even knew why they wanted the guy dead. We just took the 10 mil and did what we were asked. They wanted him to die discreetly, though, right? Pretty much. Okay. So he did. Ishimatsu took a real shine to us after that. A few months later, he was back with another job. And that was? Well, Igen, gathering test akkor sikerült objects for összeszedjék their srácok az 89 információt Yagamiéknek. experiments and disposing of the bodies. Igen. Tehát gyakorlatilag tényleg az AD9-nek a tesztelésére hoztak be embereket, és ugye az ő testüket So you just want kellett me to eldugják. abduct these Curie guys? You don't want them dead? That is correct. Tehát a Kyurejek, akiket megölt a MOL, azok valójában AD9 test subjectek voltak. Drakenia, köszi szépen. Amper Hunter, köszi a támogatást, haver.
és nagyon sok pénz. Tehát gyakorlatilag ugye a motiváció szintjén, hogyha belegondoltak, srácok, Hamura csak a Matsugane családot akarta a leges legfeljebb juttatni. Csak olyan dolgokba folyt bele, amiben nagyon nem kellett Funny volna. you should ask that. It could very well end up being more than just a few guys. We're not quite sure how many we might want. Perhaps just one. És ez az Ishimatsu, ő a középső ember. Ő beszél Shono helyett. The key point is, we expect this to be a long-term partnership. Given the sensitive nature of this task, naturally we expect the utmost secrecy. Tehát az ADDC és az egészségügyi minisztériumnak az a része pénzelte gyakorlatilag Hamurát, hogy az alvilágban embereken teszteljék a gyógyszert. What happens to them, huh? It's unfortunately likely that they'll end up dead. Excuse me if this is presumptuous, but considering the amount I'm offering, would that also cover the body disposal? Or would that cost extra? Drop the fucking act, asshole! Where you getting that kind of money, huh? 100 mil just to kill one goddamn Yakuza? I actually never said you needed to kill anyone. I only requested that you bring them to us. Igen, és nem kell megöljük, csak el kell hozzuk We őket would just élve. dispose of the evidence. I don't see where this is going. You think the Yakuza are your tool? You don't understand. My only role is delivering the message. Igen, azt hiszi Hamura, hogy játszanak vele csak, mert ugye... He's the root of all of this. And you have no idea how many billions of yen he has to ensure his objectives are achieved. Itt még Hamura nem tudta, hogy gyógyszert tesztelnek, ezért nem érti, hogy mi a faszért fizetnek 100 milliót azért, hogy oda hozzanak egy Yakuza member. Those billions could instead be shifted toward erasing you. What was that? Just think about it. How long will you be able to survive? Use your head, Captain Hamura. There's no escape. Once you agreed to meet with me today, you all but guaranteed your participation Nice. and your compliance. Róla nem tudtunk eddig. Így Hamura is valamilyen szinten áldozat ebben a szerepben, hogy ugye ő csak pénzt akart, de egy gyökér. És ugye észre se vette, hogy nyakig belemerült ebbe a dologba. Mert ugye mondta is most az öreg Matsuganénak, hogy ugye ő csak a családot akarta a lehető legmagasabbra tolni. Azért vállalta be ezeket a bizniszeket ilyen nagyon-nagyon sok pénzért. Tell me more. Talk. Allow me to answer your question. It's true that we have access to vast amounts of money, yes. Kik But we're ezek? not the violent organization you think we are. Oh yeah? Who are you? Ishimatsu Superior. The name's Ichinose. És ott van Shono. The only reason I'm choosing to show you my face is because I've decided to trust you. Akkor eddig a logika hibátlan. And because I want you to understand how far we're willing to go to bring our plan to fruition. My name's Shono, Captain. I'm currently researching a brand new drug called 89. A drug that could very well save És Japan. itt vannak mind a hárman. Or maybe even the world if... De akkor mégsem Shono. New drug, huh? Where do I come in? The reality of the situation is, we are under intense pressure to complete our work on 89. Akkor valójában a főgec ez a To that faszfej? end, A Hamura-san, tokmányarcú genyó? we'd like to Amelyik ask for your kidobatott? assistance. Mert ő dumál, Shono csak a végrehajtó, ugye maga a tudós. Ha. Ichinose. Tehát Ichinose a So főgec. the Ministry of Health is in on this too. It goes Mondtam, all hogy az the way egészségügyi up. miniszter is benne van. Maybe it does. You familiar with the Medical Institute? Yeah. It's home to the ADDC, and it makes a comfy place for all the health ministry execs to go retire. Well, it just so happens that the guy who founded it 20 years ago was none other than Ichinose. Ichinose alapította az EDDC-t 20 évvel ezelőtt. He rode that success all the way up to vice minister. In other words, his whole legacy's riding on the ADDC.
ADDC. Ó, értem, akkor ő a 89's főbossz, gotta come out Ichinose. on top for him to stay on top. And he's willing to murder to make sure that Tehát happens? Shono, ő tényleg csak az a tudós, aki a gyógyszert csinálja. Ichinose Ichinose az ADDC virágzása miatt tesz meg There are mindent. tons of parties involved, all being promised this much cash or that favor. If people have to die for Gyanús vagy, Gyula, az a 89 miniszter to amúgy succeed. is. Csak én csak azt hittem, hogy ő egy ilyen eszköző is. Hú. Na, menjünk tovább. Miért a Here's a Kyurei question. klánból választott? Hogy Why'd you go after Kyori guys for the experiments? Just following Shono's orders. Shono told you to? Yep. He said there was a chance of the subject dying when we gave him the 89. Now, if regular old civilians started disappearing, így gyakorlatilag banda háborúval maszkolták a gyilkosságokat, mint hogyha a hétköznapi lakosságon tesztelték volna a gyógyszert, akkor szaglászni kezdtek volna, de így viszont senki nem mert. That wasn't the only reason, though. Shono said he didn't want to perform dangerous experiments on innocent civilians. And what, these Yakuza deserve this somehow? The Kajihira group was the one trying to shut down the ADDC. Persze, igen. A terület The miatt. Kyurei were Kajihira's lapdogs. Igen. Kajihira, a tolószékes csávó, aki ugye a földterületet akarta, amin az ADDC, mint komplexum van. Ugye, Shono's the one who said it. You'll keep talking if you know what's good. ugye azért a Kyurejeket kezdte el gyilkolászni, mert ugye ők voltak azok, akik veszélybe sodorták az I'm intézményt. all for it. What else could you possibly want to know? Actually, I've got one more thing. Oh, yeah? You made it sound earlier like you weren't that involved in the killings. But that's not the whole truth, is it? In fact, I have something that shows you actively helped carry out the Kyurei killings. Micsoda? Aha, bizonyítunk van arra, hogy Hamura részt vett a Kyurei klán gyilkosságaiban. Mi volt az? Mi a bizonyíték arra, hogy Hamura részt vett benne? Mert ugye ezt a részét ugye tisztáztuk azzal, hogy Hamura a szaunában volt. Melyik a bizonyíték rá? Így van, Ati, így van, az. Ha. Melyik gyilkosság az, ami megfelelt neki? Mert szerintem az Amur Clubos cuccok azok nem lehetnek, mert ott kiderült, hogy ugye ő nem vett részt benne igazából. Talán az, hogy talán az, hogy elmozdították a testet innen, az mutatja a cuccost, vagy ez nem az? Igen. Hát az, hogy ezen rajta van Hamura, végül is megpróbálhatjuk. Mert ugye itt rajta van Hamura a képen, ahogy bevonszolják. Hát, ha ez az. Take a look at this. Check this out. Look familiar? It's camera footage of you Amikor abducting Kumét elrabolták. So tell me, why'd you take the fall? They even got your face on tape. You're not usually that sloppy. Szerintem ez jó lesz. Answer me. That was right after we axed 2 Kyurei guys, one after another. They started catching on. Wouldn't go around town alone anymore. Keep going. When your mark's that on guard, nobody's laying a hand on them. Not even a trained assassin. So the mole needed a hand. Aha. Már nem Someone tudta you őket trust. becserkészni egyedül. And that someone is me.
Így ő So volt what az, happened aki... after you left him more? My guy took Kume out the back. Loaded him in the trunk of a car. Took him to Shono. Just like all the other 89 És így tests. tesztelték a gyógyszert, és ezek került teljesen máshol. No, not the center. I'm not sure where it is exactly. Someplace Van Shono valami hely, ami knows. Shono és a MOL állított fel, ahol tesztelik az 89-t, és azt nem tudjuk, hogy hol van. Valahol van egy titkos labor, ahol ezeket csinálják, és nem tudjuk, Suppose hogy they hol. did. Then why'd they need to gouge the eyes out? No clue. He never told me. Maybe he wanted to make it look like a Yakuza killing. Maybe the mole's just into some sick shit. Kezd összeállni most már teljesen a kép, azért, mert Hamura most már, srácok, alátámasztja azokat a sejtéseket, amik nekünk voltak, és pontosabb Next up, információkról is. Shintani. Na He had nézzük, nothing to do with the Kyorei clan, but you guys still used him as an 89 test subject. miért tölték meg Or was there Shintanit? some other reason you had him killed? Shintani's death. That was my fault. Huh? Ha? Hamura? Mi az, hogy az ő hibája volt When we Shintani took care halála? of Kume, I was the one on the hook for it. Let me tell you, ending up in the slammer for a murder you didn't do is scary shit. Made me think, wouldn't hurt to have some insurance. Insurance? Talked to Shintani before the trial and told him this. If the pieces fall into place and I hang for this, look into Shono at the ADDC. Ó, ő mondta, bazd told him meg! about the deal you made with Hamura Chelsea. attól félt, hogy elítélik a gyilkosságért. Ezért megmondta Shintaninak, hogy Shono után nézzen utána az ADDC-nél, és Shono ezért, vagy na mi az Isten, Shintani ezért kezdett el nyomozni Shono után, és ezért ölték meg. So I told the bastard, only go digging if shit really hits the fan. Why did he call Shono if he knew it was that important to you? Why'd he start digging it up? Beats me. Got a pretty good theory, though. You want to hear? Yeah, do tell. My guess? He didn't want to let you hog all the glory. Így volt. Huh? He might have won my trial, but you're the one who found the key evidence. Aha, azért nem mondta el Shintani, és azért kezdett el Shintani egyedül nyomozni Shono után, hogy ne csak Yagamié legyen a Nobody dicsőség, said it, amikor we all nyer. knew. You did the real work. But even then, you didn't stop trying to show up the poor guy. Right when the trial came to a close, there you were, hunting the real killer down. How do you think Shintani felt? Sitting around waiting for you to stumble onto the truth. Igen, ezért indult el önmagában. Can't imagine he was sleeping well. You might as well let this mole shit go. Think this is some kind of Yakuza pissing contest, do you? Come on. The mole is way bigger than you know. Shintani wanted to igen. find the truth before you did. Wanted to earn his time in the sun. And that's why he called the ADDC? To investigate the Egyedül killings akarta himself? kinyomozni, hogy mi van. Bizony, hogy hülye volt That's Shintani, my mint a theory. seggem. Can't back it up, though. Either way, the end result was the same. Ichinose found out Shintani was trying to get in touch with Shono. Signed his own Igen, tehát death Hamura sentence. is hibás, hogy ugye I'm sure it was plain as beavatta. day that I was Shintani meg hülye volt, mert irigy volt Yagamira. Így egyedül akarta a dicsőséget magának. So, I had no choice but to silence Shintani. I even paid for the job out of my own pocket. And when it came to setting up a fall guy, we picked Ayabe. És úgy mártották be Ayabét. A sáros zsarut. First, we Emlékeztek, got itt his el is, tehát akkor igazat mondott Ayabe. Leütötték, elvették a fegyverét. Mole was the one who used it to kill Shintani. A MOL megölte Shintanit a pisztollyal, Replaced the one bullet he fired. Got rid of any visszatette traces a that kimaradt used it. lőszert, visszatették a tárat, és amíg ájult volt Ayabe, visszaadták a fegyverét. Így nem is tudta, That hogy meant használták, the így bullet mártották found be in the body Ayabét. would have the rifling marks from his gun. Which meant it was an unshakable fact that Shintani was shot with Ayabe's weapon. Így van. Tehát gyakorlatilag igazat mondott Ayabe. Face it, Ayabe's alibi isn't gonna hold water. The guy doesn't even remember who attacked him.
Right. Nobody'll buy that. Never. Fair enough. Although, what if we caught the mole and then forced you to testify in the trial? Mi ez a szag? What was that? What's wrong? Smells like something's burning. Éget szag? My boys must have finally decided to show up. Megjöttek. You really want to meet the mole? Now's your chance. Ide jött. Son, we gotta go. Itt van a mol, ide You jött. too. Get up. I'm gonna go ahead and suggest you let me walk away, boss. If I give the order, the family will fall back. At least then you'd live. Isn't that what you want? That's enough. If this Ministry of Health business is true, you're nothing more than a pawn to them. From where they stand, I'm sure you could be replaced. Oh, I don't know about that. You're an idiot, Hamura. Huh? Come on. You're an idiot. Hamura. Meg fog szökni biztos, bassza meg. Mi a fasz van? Na mi van, sem? It's the Matsugane! They went and started a fire downstairs. I've been waiting for this. Captain! Murase. Oh, Murase. How many they got? Captain! Ne bassz már, az egy robban! Azt a kurva élet, bazd meg! Ki talál ki ilyet, baszki? That's it, they're so fucking dead! A kurva életbe! Hey, Kinyírták how did you Murasét, pull off bazd meg! turning my family into goddamn terrorists? Baszki, ez mi a fasz? Yo, let's crack some heads. Oké. Na most mi Gotta lesz? go, Matsugane-san. Right. Leave Hamura to me. Így meg fog szökni Hamura szerintem Matsuganétől, de mindegy. Don't just stand there. Help me, you fucks. Talk. Do whatever you can to keep them away from us. Oké. Protect Matsugane. During this battle, enemies will attack Matsugane. Igen, most meg kell védenünk Matsuganét. Őt fogják támadni. Na, bassz meg, már támadja a geci. Mi a fasz ez? Mi ez a tojásbaszás? Hello! Na most komolyan, ez mi? Mit csinálsz? Fejmasszázsol? Baszki, és ekkor... A fél életét lebassza! Kapta. Jó, ez így nem lesz jó. Itt van Miki. Kapta.
Oké. Jó, legalább én kapom be az ütést, nem ők. Jó, megvan. Menjünk szépen tovább. Óvatosan. Jönnek? Oké, jönnek. Au! Au! Jönnek, jó? Azt akarom megnézni gyorsan, kicsi healt be fogunk táplálni, srácok. Két bentót, az bőven jó lesz. Illetve azt akarom megnézni gyorsan, hogy nem gyűltünk ki. Nem 18 000-re búztatak. Faszom! Túl forró. R2. Kult. Oké, kinyílt. Oké, ott. A francba, itt van Dagó. Mi az iskola? Hát ez nagyon rossz ötlet volt. I'll handle this. Stay back. I'm gonna tear you apart. Itt van Dagidög. Emlékeztem még Ozakira? Dagidögre? Undorító, nem? Jó, kapta. Oké, meggyulladt. A brékeket nagyon szépen kell időzíteni. Hatalmas az ember. Miket ugrál? Leszakadt az emelet, bazd meg! Wow! Mondtam, hogy meg akarsz szakni? Oké, ez gond. Bedurvult, be kell nyomjuk. Annyit kell sebeznem rajta, amennyit csak lehet, és annyit kell felfogjak belőle. Oké, gyerünk. Oké, wow. Oké, elkigyulladtam, heal. Jöhet a staminan. Jöhet két ilyen. Nem akarom elhasználni. Meg is van, jó. Megvan Dagidög. Ó, úristen, Csórit már jól szétbaszták. Egyedül van annyi ember ellen. Lógtam van köszönöm az 5 subgifombot. Ancia, Elfix, Petrocratus, Kuvik, D-Power, Mary Furia, Wolfie, Equine, Demon, Protector Official, Zivet. Nagyon szépen köszi mindenkinek, srácok. Ancia, köszi szépen az 1 éves évfordulót. Köszi szépen mindenkinek, srácok. Igyekszem itt a sztorival. Na most nem értik a Matsugane emberek, hogy mi a faszom van, mert ugye itt van Hamura, és itt van Matsugane-san. Az egyik nagyobb boss a másiknál. Itt van a mol. Oh, fuck.
Is that the mole? Don't! Bassza meg. Annyira tudtam, bazd meg, hogy elé fog állni. Hold on! Ez nem igaz, bazd meg. What the fuck, man? Értitek, hogy miért csinálta? Értitek, hogy miért csinálta az öreg? Ugye értitek ti is? Break this asshole! Úristen, ez nagyon durva ez a csávó amúgy, de most komolyan. Nem értitek, miért csinálta? Nem Hamurát akarta megvédeni az öreg, hanem tudta, hogy ha őt megölik, akkor az összes Matsugane ember a Mole ellen fordul azonnal, mert ugye megölte a főnököt. Úgyhogy azért áldozta fel magát. Látjátok? Hamura se érti, hogy miért csinálta. Hogy nem érti, hogy miért mentette meg. És nem azért csinálta. So that was the mole, right? I would have done the same if I was him. You knew too much. Túl sokat tud Hamura. Tehát Hamura eleve... Hamura nagyon sok mindent tud, tehát fel tudják használni a tárgyalásnál, és az összes ember, aki körülötte áll, ugye, így megtámadta Molt. I knew you were right. This is all my fault. No, it's not. I wasn't. Ja, és most mondja el, ugye, Matsugane, hogy ő baszta el azzal, hogy túlságosan tolta Hamurát a pénzügyi dolgokkal, és hogy mennyire fontos az üzlet. Igen. There were signs, of course. I wasn't ignorant. Tehát több szempontból is így úszták meg, mert mindenki a Mole ellen fordult, mert lőtt a főnököt. Hamurát meg kellett védeni azért, amit tudott, és most mondja el, hogy igaza volt Hamurának abban, hogy Matsugane tolta őt bele mindenféle pénzügyi ügybe, hogy tolják a családot. És Hamura csak azt tette, amit tennie kellett. Pont most mondtam. Bassza meg! Don't go. I wanted to make up for. It was the only way. Ugye Yagamit is jól felbassza vele, mert gyakorlatilag ő nevelte fel. You didn't need to go that far. I only did what any father would have. Matsugane-san! Just hold on. Doc, my boy. Jaj, baszki. This is it for me. Hurry and get out. Not without you. Let's go. Nem tudják kivinni. The mole is Kuroiwa. Now you know the truth. Kuroiwa is the one you want. Micsoda? A rendőrfőnök a Mole. Akkor azért mondta azt, bazd meg, hogy... Tehát azért mondta azt akkor Hamura, hogy senki nem tudott baszóbb információkat szerezni, és ezért tudott olyan lőszert tenni a fegyverébe, amit a zsaruk használnak, bazd meg. Baszki! A kurva anyját! Jól van, akkor... Patriarch Matsugane? Jól van, bukta. He didn't make it. Matsugane meghalt. No. De most már tudjuk ki az. Igen. Végre Hamura elköpte, amit el kellett köpjön. És itt vigyorog, bazd meg. Kuroiwa.
Back at the center of the crime scene, eh, Yagami? What the hell are you doing here? Yagami-kun, what's going on? Don't fret, Fuji-san. Nem fogja Just need to elárulni, have a little chat at the station. hogy el fogja árulni. No, he needs to get to a hospital. It looks fine to me. I'll watch after him otherwise. Vagy tudják mindketten, hogy He tudják. needs professional attention. Enough protesting. He'll be just fine with me. You don't even have a reason. It's okay. I'll go with you. I'm sure I'll be fine. You had Kihallgatás. yourself one hell of a night, huh, Yagami? Doesn't seem like it's ending anytime soon. Megbilincselve. Logdóban kösd szépen a gifteket. At least Még take egyszer. these off. Or am I gonna get booked? Afraid I can't. Wouldn't you know, someone went and lost the key. Hamura told me everything. Told you what? Told me who you really are. You killed Vice Director Hashiki. You mutilated those Yakuza. And Shintani's all you too. I'm onto you. Well, that's a good story. But there's only one detective here. Let's start with the cabaret and what you were doing there. I know that you're the mole. I'm the one asking the questions around Mi here. a fura, nem? You aren't denying it. Why don't you start by telling me what you were doing when you first noticed the fire? Hamura getting Miért akar away is what kérdéseket they've feltenni, mikor done pontosan for tudja, good. mi történt? You really missed your big chance. Can you tell me who started the fire, at least? Matsugane-san is dead because of you. So the moment I get out, your ass is mine! Let's see you try! Akkor miért nem áll meg neki, ha? I don't think you realize. 89 gives me complete immunity. I'm talking about people that go all the way up the chain here. They see everything. When it comes to protecting 89's interests, there's no limit to what they'll do. Hamura is a loose end that I'll take care of eventually. And that's a fate you'll both share. Aha. This won't end with Tehát you addig nem alive. lehet elkapni. I don't mind that. All that matters is proving that you murdered them. If you think you scare me, sorry. You has-been fraud. Kuroiwa-san? There's a call for you. Just 1 second. Should I take over? Nah. I'm through here. The fire at the cabaret. Tojo clan and Kyorei clan Yakuza are both responsible for starting it. Luckily, Yagami-san just happened to be nearby and saw the whole thing. Azt írja a jegyzőkönyvben, hogy Yagaminak nem volt köze hozzá az ügyhöz a This kabarénál. case is closed. Thank you for your Elengedi. time. Elengedi I'll spell you out azért, then, Yagami-san. elengedi azért, mert ez a kegyetlen benne, hogy elmondta Kuroiba, hogy nem tud mit tenni Yagami. Túlságosan hatalmas embereknek van érdekük a gyógyszer kifejlesztésében, és minden, amit tesz, azt a gyógyszer védelmében teszi, ezért sebezhetetlen gyakorlatilag. Na, mellékbosszok, bla bla bla. Jó. Most lesznek bosszák, az a baj. Így körbe-körbe mindenhol. Most megnézem már, hogy állunk XP-ben. 14 000. Maximum damage-et még ki kell fejleszteni. Futás. A bosszákat majd jól lenne eltüntetni a pályáról. Csak hogy legyen nyugtunk, de inkább vissza. Hi, mister.
Ajaj, Yagami, miértök. Yeah? Who's asking? Valaki I have a ajándékot küldött present nekünk. for you. Na, What is bomba? it? I don't know. Some guy told me to give it to you. He said he was a friend. Oh, and he said to open it right away. Egy barát küldte, és azonnal nyissuk ki. Anthrax? Kaka? What? Gránát! Tűzijáték. Wonderful, Yagami-san. Such stunning reflexes. You even avoided doing any property damage. Well, did you enjoy my present? It was given to me as a gift by an old business partner of mine. Who the hell are you? Oh, pardon my rudeness. This is my card. Azt tudjuk, hogy a mol meg akar öletni minket. Koga? Koga? Oh, you don't know me? I see. I see. In that case, perhaps I should start over. My name is Matsuhisa Koga, one of the Keihin Four. Ó! I came to see what all the fuss is about. Ez annak a klánnak a tagja, akiket itt laposra vertünk. Jó, érdekes. You know, our reputation has taken quite a hit thanks to your antics. That being the case, Viszonyat a fagyi. it falls to me to put a stop to this farce. Addig baszogattuk a Keihineket, mint az állat, hogy... Enough talk. Show me what you can do, Yagami-san. Fasza, gang leader, éljen! Erről van szó, kedves. Lényeg az AOE. Bű! Gyönyörű. Úristen, repül a motor! Mi a fene volt ez? Flashbang? Jézus Isten! Oké, kis heal kell, mert ezek bármikor belénk fröcskölhet valamit. Flashbang! Gyerünk, rúgjuk le a boszt is! A boss hal? Kapta! Te micsoda kombinációs move! Mielőtt belobant a flash gránát, elkaptam. Nagyszerű. Biztos be fogja nyomni az EX move-ot. Benyomta, most jövünk mi. Mi is benyomjuk. Semmi baj, ilyen muszáj ezt a blokkot megcsinálni. Olyan mozdulatokat, két pisztoly van nála. Gyerünk, kezeld! Bassza meg! Nincs más hátra a bicikli. Óvatosan. Összeütöttünk, de megvan. Zsír. Pisztolyra nem számítottam most sem, de az a lényeg, hogy lenyomtuk őket. Ez nem tudom, hogy random event volt-e vagy sem, de helyes csigamák, örülök neki, hogy így van. Azt a rosszka, köszi a 27 hónapot. It seems fortune is not on my side today. I surrender. You win. Zsír. Huh? Already? In the business world, one must always know when to withdraw. If Matsuhisa Koga lost to some thug on the street, our reputation would be in tatters. My business partners would never take me seriously again. Lehet amúgy olyatán, miért I nem? don't know why they would to begin with. Now I must retire until the day I get revenge. Farewell, Yagami-san.
Nem kapunk legalább basszó XP-t érte. Can't these guys just leave me alone? Várjátok, van valami meglepetés itt a... Kérdeztem már, srácok, tudom egy csomószor, csak sose nézek végül oda. Ezek a golyók mire valók? Ki a fasz ez? Sugiura. Ah, Sugiura. Ja. Sugiura. Hogy van, Kaito? Most mondja. Doctor said he'll be back on his feet in a few days. Meggyógyul. We took him to some back alley joint. Hush hush, you know? Didn't realize you had those kinds of connections. Actually, he was a friend of Kaito-san's. Sounded like they go way back. Couldn't you have just gone to a hospital? That's what I thought. Kaito-san was pretty insistent, though. Said he didn't have time to deal with a bullet in the gut. That's Kaito. How'd everything go with you? I heard the Cure Club burned down. Yeah, things were tough. Sounds like you could use some rest then. Heading out then? I just figured I'd stop by to tell you about Kaito-san. Nice. Now that I know you're safe too, I'm gonna go pass out at home. You do that. Good night. Akkor, hogy a faszomba mer így aludni, bazd meg? Mert na tököm. Jó, kaptunk SP-t, nézzük csak, hogy állunk a skill point-tal. 15 000, jó, közel vagyunk már a maximum damage-hez. Alvó. Gergő, köszönjük 49 hónapot. Crash on the sofa. Alszunk. Hello? Hello? Yagami-kun? Mafuyu! Mafuyu. Did I wake you up? You need something? The moles claimed another victim. Another Kyorei clan Yakuza. Megölt valakit a mol. What? Head to the Matsugane family office if you can. All right, I'll be right over. Most megölt valakit még egyszer, megint volt egy 89 test subject a Kyorei clanból. Baszki. Szóval még azok a kis golyók, srácok, amúgy. Meg lehet azt nézni, hogy hol a pöcsönben vannak egyébként. Igen, ez, mi ez? Usable as a material. Ja, hogy craftolni lehet belőle. Oké. A Matsugane Family Office előtt 67%-os threat level van. Azt akarom megnézni, hogy hol vagyunk itt pontosan mapügyileg. Oda megyünk. Az a baj, muszáj a Children's Parkhoz elmenjünk. Mert vennem kell gyógyszert. Ki kell kupálni magunkat a Mortal Woundből, különben nagyon rábaszunk. Csak közben lesz harc. Megpróbálok elfutni ezzel elől a harc elől. Az a baj, szemben is harc van. Ők is harcosok itt jobb oldalon. Csak nem agrózzák be magukat, mert a másik 4 már üldöz. És ezt felhasználjuk arra, hogy nem kapunk új agrót most egy darabig, viszont mellékületést tudunk vállalni, mert itt lenne a barátnő